Üdvözlök mindenkit a csatornán, én Katice vagyok, és ez a Feltörekvők Podcast 20. adása, ahol az Imago Mundi zenekar felével fogok beszélgetni. Itt van velem Kaiser Peti és Albert Bence. Sziasztok! Sziasztok! Mi így az első dolog, ami eszetekbe jut, hogyha azt halljátok, hogy Imago Mundi? Igen, hát igyekszünk a saját stílusunkkal összefonni az Imago Mundit, úgyhogy ezen dolgozunk minden nap, ezért írunk dalokat, és ezért kell jobb dalokat és több dalot írni, úgyhogy igyekszünk. Az Imago Mundi, mi vagyunk a srácokkal. Csak azért gondoltam így fontosnak ezt a témát felhozni, mivel hogy azért ennek egy elég erős jelentés van, ugye a világ tükörképét jelenti maga ez a kifejezés, hogy Imago Mundi. Mi volt ezzel a motivációtok, amikor ezt a nevet választottátok a zenekarnak? Hát Mircea Eliádénak van egy könyve, a Szent és a Profán, és ebben létezik ez a szó, hogy Imago Mundi. Én ezt egy kicsit ilyen sajátos módon értelmeztem, ugyanis saját világomnak a tükörképét, ezt az értelmezését próbáltam megfogni, és mivel hogy a saját tapasztalataimból, saját érzelmeimből táplálkozok, abból írom a dalokat, és ezért ez a névválasztás, és ezért próbálok olyan dalokat írni, ami igaz, hogy saját magamnak, meg magamról szól, de hogy azért mindenki tud vele azonosulni. 2023-ban alakult meg a zenekaratok, akkor eleinte ketten voltatok. Honnan jött maga ez a motiváció részletekről, hogy szeretnétek valamilyen zenei formációban alkotni? Hát nekem ez egy első zenekarom, úgyhogy akkor még csak az volt a terv, hogy szegedi szinten, lokálisan elmegyünk kocsmákba blues játszani, viszont aztán rájöttünk, hogy annyira nem megy nekünk a blues, nem testhez álló, és elkezdtem saját dalokat írni, hogy ezzel próbáljak egy kicsit szélesebb közönséghez szólni, és azóta is ez a terv. És mi volt így az első fontosabb zenei élményetek? Nekem apukámmal van az első fontos zenei élményem. Egy Rodney Mullen gördeszkás videót néztünk, és az alá be volt vágva a Red Hot Chili Peppers-től a Californication című dal, és ez engem ott nagyon megfogott, főleg, hogy ilyen deszkás videóval volt társítva, az életérzés ez így nagyon átjött, és szerintem az volt az első igazi olyan zenei emlékem, ami meg is maradt bennem. Én nekem is föl tudok idézni olyan időket, vagy képeket, amikor tudom, hogy hallottam zenét, mert tehát ezek már nagyon kiskoromból nyilván, de viszont az első igazi, ami úgy meghatározó volt, az olyan 5 éves koromban lehetett egyébként, amikor a Brick in the Wall-t hallgattam a Pink Floydtól, azt megmutatták én nekem, de videóklippel együtt, nagy tévén, hihetetlen volt, hogy ilyen létezik. És azóta is ők nekem nagyon meghatározó zenekar az életemben. És akkor tulajdonképpen ők indították el bennetek azt az érzést, hogy ti ezt szeretnétek csinálni akkor. Ja. Igen. És mi volt így az első ilyen hangszeres élményetek akár? Mi volt az első hangszer, amit megtanultatok játszani, vagy ehhez hasonló? Hát az túlzás, hogy én megtanultam volna játszani zongorán, de én igyekeztem otthon zongorázni. Meg volt egy ilyen nagyon régi, ilyen fölnyithatós Nokia telefonja anyukámnak, és akkor azon volt egy ilyen zenei szerkesztő program, abba is csinálgattam. De ezek ilyen ilyen 8-10 éves korom között valahogy úgy. De ennyi igazából. Nekem szerintem nem a gitárra volt az első zenei élményem, vagy egy hangszeres élményem, hanem egy dobszerkóval. Nagynénémnek volt egy faszia akkoriban, aki dobolt, és nekem ez akkor nagyon szimpatikus volt, de utána ez a gitár, emlékszem 13 voltam, és akkoriban jártam át az egyik barátomhoz, és nekik volt egy gitárjuk ott a sarokba, és akkor így megfogott már csak a látvány is. És aztán elkezdtem fogdosni, és akkor kértem egyet a 14. születésnapomra, és így kezdtem el gitározni. És hogy ismertétek meg egymást így négyen? Hogy alakult ez ki? Hát mi mindannyiunk máshogy ismerte meg egymást, mert mi nem egy társaság voltunk, nem is feltétlenül ugyanaz a korcsoport, egyébként így 20 éves a legfiatalabb, meg 25 a legidősebb, tehát nagyjából ugyanaz a korcsoport, de hogy nem egy suliba jártunk, vagy ilyesmi. Hát én nekem volt ugye az első gitárosom per basszusgitárosom, akivel elmentünk egy tehetségkutatóra,
ahol tehetségkutatónak a szervezőjének a fia keresett zenekart, vagyis hát nagyon megtetszett neki a zenekar, meg a zenét, amit csinálunk, és akkor ő vele ott ismerkedtem meg, azóta ő a dobosunk. Téged meg úgy, hogy a Dömén, ugye a doboson keresztül. Ja, Dömét ismertem, hát nem tudom, 8 éves kor óta, vagy 7, már egy általános iskolába jártunk. És az első ilyen közös zenei élményem is vele volt, amikor a garázsba játszottuk a Seven Nation Army-t. Ez nagyon hardcore volt, ő volt 11, én meg 14 vagy valami ilyesmi. És pont tavaly nyáron hívott fel a Döme, hogy keresnek egy gitárost ebbe az Imago Mundi nevű zenekarba, és hogy nem érdekel a pozíció. Én meg mondtam, hogy de lementem próbálni egyet-kettőt a fiúkkal, és így beleszerettem a projektbe, és akkor azóta én is így tevékenykedem, meg itt vagyok a Peti mellett. És mi így összességében a kedvenc közös élményetek a zenekarral, ilyen közösségkovácsoló jelleggel? Szeretünk biliárdozni. Nagyon szeretünk biliárdozni, így a koncerteken kívül egyébként legtöbbet ugye próbákon vagyunk együtt, szóval az nekünk egy ilyen tökre összekovácsoló közösségi élmény. Meg ezt mindig el szoktuk mondani, hogy igazából mivel nem együtt nőttünk fel, meg nem ilyen baráti társaságban kerültünk össze, ezért amiben így megtaláljuk egymást a legjobban, az így idézőjelesen a munka. Tehát, hogy ezt nyilván nem úgy értem, hogy jaj, de rossz, hogy dolgozik, mert egyáltalán nem ezt értem alatta, csak ott így a próbateremben, amikor mindenkinek hangszer van a kezében, valahogy akkor tudunk egymásra így a legőszintébbek lenni. És így nekem is így talán a teremből, meg így hát az olyan nagyobb koncertek utánról vannak ilyen nagyon maradandó emlékeim, amire nagyon sokat készültünk együtt. Amikor nagyon sokszor összevesztünk, meg nagyon sokat dolgoztunk valamin, akkor így az utána lévő ilyen, tudod, ez a 10 perc ilyen eufória, ameddig tart, azok így nagyon megvannak bennem. És az egyértelmű volt nektek, hogy milyen zenei vonalon szeretnétek elindulni, vagy így Peti, te így megadtad, hogy neked mi az elképzelésed, és akkor ehhez idomultak a srácok. Ja, így. Egyébként igen, de nekem is volt egy ilyen útkeresési szakaszom, egy jó, hát nem tudom mennyire hosszú ideig, de volt az elejétől. Tehát ilyen 23-tól 25-ig egyébként. 23 végétől 25 júniusáig volt az, hogy akkor néztem, hogy akkor milyen irányba menjünk el. Kerestem önmagamat, mint dalszerzőt, de aztán végül is szerintem megtaláltam, úgyhogy ebbe megyünk tovább. És milyen előadók, ugye itt több is szóba került korábban, ugye Californication című dal is, hogy milyen előadókat hallgattatok, mennyire egyezik a zenei ízlés, mennyire volt nehéz engedni akár nektek abból, amit ti elképzeltetek eredetileg? Hát jó a kérdés, mert egyébként én így régebben nem hallgattam olyan zenét, amilyet most játszunk. Én inkább ilyen progresszív metálos, vagy ilyen rockos arc voltam mindig is. És a Peti így megmutatta nekem ugye egy éve ezt a műfajt, és azóta így több előadó is van, akit így szeretek hallgatni, viszont nagyon sok zenész, akivel találkoztam, így meg van egy ilyen közös konszenzus, egy olyan dolog, amiben mindenki egyetért, hogy az a zene nem feltétlen egyenlő azzal a zenével, amit szeretsz játszani, mert teljesen más, nem is tudom, skill levelt igényel az, hogy, hogy én mondjuk mesugát szeretnék játszani, és hát ugye az nagyon sokat kéne gyakorolni, az nem olyan élvezetes, meg nem tudom, egy progresszív metal track közben nem tudom elengedni magam úgy, mint mondjuk a Petinél, tehát hogy ez egy teljesen más érzésvilág nekem a kettő. Ja, hát én ilyen nagyon pop, meg indie pop srác vagyok. Ja, én ilyen külföldi zenekarokból, főleg azokból táplálkozom egyébként, de vannak magyarok is, akiket nagyon szeretek. Szóval Magyarországon nagyon nehéz olyan zenét csinálni, ami nem teljesen alter, vagy nem teljesen pop, és valahogy így a kettő közé belőni magunkat az a terv. És ezzel így hogy tudtak megbirkózni, akár hogy különböző skatujákba így eleinte beteszik a zenekart, hogy na akkor ti most alter zenét csináltok, meg ilyen, meg olyan, hogy így ez mennyire zavar benneteket? Vagy Nem érdekel szerintem. Van egy nagyon hosszú jellemzése, hogy jellemeztek minket valami fesztiválon. Nem tudom pontosan felidézni, de valami dark pop, rock, alter, hip-hop, shoegaze, mit tudom én micsoda. Így voltunk leírva valami fesztiválnak a leírásába, és nem nagyon tudtuk hova tenni, de most igazából megpróbálnak majd beskatujázni, de ez nem baj, tehát hogy képviselünk egy irányzatot, ami több műfajból tevődik össze, ez ilyen, tehát hogy ezzel nem tudunk mit csinálni. és alapvetően a zenekaros életben mit szerettek a legjobban, és mi az, ami a legnehezebb?
Hát én koncerteket amúgy azokat szeretem, vagy magát a dalszerzést. Tehát a kettők. Tehát magát, mert akkor van a legnagyobb eufória, amikor csinálsz egy olyan zenét, ami neked nagyon tetszik, és az, amikor ezt először be tudod mutatni. Ja. Tehát nekem ez a kettő a legjobb. Nekem így mostanában, hogy így elkezdtünk stúdióba egy kicsit így jobban, nem is tudom, kísérletezgetni, meg nem ilyen papírforma szerint eljárni. Nekem így talán így a stúdióban vannak így olyan flasheim, amikor így megpróbálunk valamit így mindenféle, nem is tudom, előzőleges tudás nélkül megcsinálni, és így sikerül, ez egy nagyon érdekes folyamat, szóval nekem most így a stúdióban vannak olyan pillanatok, amikor így ki tudom élni magamat. Ha már stúdiózás, nálatok egy átlagos ilyen zenekészítő session hogy szokott kinézni? Nagyon unalmas egyébként. Mivel, hogy Nem olyan izgalmas. Nem, tényleg nem olyan izgalmas. Én szoktam a dalokat szerezni. Nekem van egy otthoni home stúdióm, és akkor ott én megcsinálok egy demót, ami így nagyjából hangszerelésben így meg van csinálva, tehát basszus témák, lead témák, hangulata megvan, szintig, tehát össze van rakva, és akkor utána van az, hogy én ezt leviszem a terembe, és a teremben mindenki a saját részén elkezd még agyalni, és hogyha valami olyasmi van, ami annyira megtetszik mindenkinek, hogy ezt akkor itt rakjuk bele, vagy kicsit változtassuk meg, akkor azt meg szoktuk csinálni. Egyébként meg van egy nagyon ügyes producerünk, az Áron, Somodi Áron, ő rá szoktam még bízni olyan produceri döntéseket, amik még hozzá tudnak tenni a dalhoz. Úgyhogy így születik meg egy track. Jó, és szóba került az Áron, mert azt mindenképpen meg akartam kérdezni, hogy ti őt hogy ismertétek meg, vagy így ti kerestétek meg esetleg, hogy akkor lenne kedve veletek együtt dolgozni, vagy ez így hogy történt? Hát én Áron nevével már jóval azelőtt találkoztam, még mielőtt ugye elkezdtünk volna dolgozni, és akkor még az igazság, hogy egy teljesen más irányba voltam dalszerzésben, és nem voltam benne biztos, hogy most erre van szüksége a produkciónak, viszont ahogy én is nyilván fejlődtem, vagyis hát így jöttem rá jobban, hogy akkor mi az az irány, ami nekem fekszik, úgy jöttem rá, hogy egyébként az Áron az tök sok mindenhez hozzá tud segíteni, meg hozzá tudna dobni, és aztán végül is mi vettük föl ővele a kapcsolatot, és akkor elkezdtünk dolgozni az első dalon vele, ami a Kapkodj volt még annó. Úgyhogy az volt az első, amit ő csinált. Amúgy így tervezitek folytatni a közös munkát Áronnal, vagy milyen terveitek vannak hosszú távra? Tervezzük. Most is a Káosz című nóta, ami most fog megjelenni júniusban, azt is ő csinálta, ő producálta, segített benne, szóval köszi. Mit érdemes tudni erről az új dalról? Mi az, amit el tudtak árulni nekünk, nézőknek, hallgatóknak? Hát esetleg az, hogy egyébként tervezünk egy nagyobb volumenű munkát kiadni még az évben a kezünkből, és akkor ennek egy nagyjából előfutára lehet ez a dal, de még várnék a további információk kiadásával. Azt hiszem B-molban van. Tavalyi évben sok tehetségkutató láthattunk benneteket, többek között a Füles-Bagoly tehetségkutatóban és a Kikeltetőben is, ahol nagyon szép eredményeket értetek el. Összességében ti hogy éltétek meg ezt az időszakot? Elmondtam a többieknek még hogy a tavalyi év elején, hogy ez az év a tehetségkutatózásé lesz. És akkor minél több helyre elmegyünk, hogy fejlődjön a zenekar. És akkor végül is nagyon jó döntés volt, utólag visszatekintve rá, mert hogy akkor tisztázódott ki, hogy akkor ez az irány, amit mi képviselünk, akkor jöttek a többiek is, és úgy állt össze ez a 4-es, amivel most megyünk. Szóval ennek ilyen megkoronázása volt tulajdonképpen a Kikeltető, amikor így az interneten is feltűnhettünk így együtt 4-en. Én azt tudom mondani, hogy ez az időszak, ez grind volt, most ezt így szebben nem tudom megfogalmazni, de abból a szempontból nagyon-nagyon hasznos volt, hogy igazából ezek voltak az ilyen első idézőjeles koncertjeink, amikor mások előtt így megmutattuk így azt a produkciót, ami így a nyár alatt összeállt, és nagyon sok mindenre, hát hogy is mondjam, fény derült így ezek alatt a koncertek alatt, vagy fellépések alatt, és viszonylag hamar kiderült, hogy mi az, ami nem működik, vagy mi az, amin változtatni kéne, és hát így itt tök jól be tudtuk gyakorolni
így a rendes koncertezést arra az időpontra, amikor már nem tudom, nagyobb helyen vagy saját koncertet kellett adni, szóval egyébként tök jó ilyen kis, nem is tudom, gyakorlás volt amúgy. Meg jó volt a feedbacket visszakapni hozzáértő emberektől. Igen, ja. Sokat számít, és mi volt így az ottani kedvenc ilyen élményetek, vagy egy közös ilyen fellépés, vagy bármi, valamilyen izgés sztori? Nekünk van egy kedvenc élményünk, a Petike azt végig aludta a szálláson, ő ott maradt, Keszthelyen voltunk, szinte Fülesbagoly volt, ugye? Fülesbagyon voltunk, elkezdett szakadni az eső, azt hiszem 2 számot tudtunk eljátszani, de hogy olyan szinten szakadt az eső, hogy így nem láttál a kocsiból, és ez hozzátett egy ilyen nagyon apró kis probléma, még egy lapáttal rátett erre az egészre, hogy nem égett a fél izzó a kocsiba, és alig láttunk. A dobos az hátul aludt a hátsó ülésen, ő nyomta a zenét, ő volt rajta az auxon, és a Sultans of Swing ment loopolódva, addig, ameddig a szakadó esőbe imádkoztunk az életünkért. Para volt, nagyon-nagyon para volt. Ennyit tudok mondani. Jaj. Neked valami? Ennyi, jó volt. És egyébként ez nem volt így megterhelő, így akár emberi részéről is, hogy ilyen nagyon sűrű volt akár ilyen szempontból az évetek, vagy sokat töltöttetek együtt időt, és akkor akár kijöhetnek ilyen különbségek köztetek. Hát de hát ezek ki is fognak jönni, most 4 viszonylag különböző ember van összezárva egy helyre. Ezt így meg kell tanulni a helyén kezelni szerintem. Azért azzal szerintem mindenki tisztában vagy, amikor valaki valamit mond, az egyáltalán nem személyes, az bizonyos dolgoknak így az eredménye, ami lehet szimplán valakinek csak a magánéletében, vagy szimplán így a próbateremben összegyűjt feszültség. Ezt, hogyha valaki megtanulja a helyén kezelni, akkor szerintem igazából ez hozzá tud tenni a produkciónak a sikeréhez. Ja, vannak olyan ötletek, amikért meg kell harcolni, vannak olyanok, amiket el kell engedni, de együtt kell tudni dolgozni, és ez nagyon fontos. Szép. Az utóbbi időben sokszor láthatunk benneteket nagy színpadokon fellépni, tehát a Bialex Symphonic Arena koncertjén voltatok, az Ivan Andy Parazolnak a Budapest Parkján. Erre így hogy tudtok fölkészülni egyáltalán egy ilyen eseményre? Nem is az, hogy elmentek próbálni, hanem így lelkileg akár, vagy mentálisan, hogy ott tudjatok lenni fejben. Hát én ilyen munkamániás ember vagyok egyébként nagyon. Szóval nekem az arénára felkészülés az nagyjából azt takarta, hogy így a háttér technikáját a zenekarnak egymagam összepróbáltam tenni. Nyilván ennek volt egy ilyen zenei rész, hogy akkor miket adunk elő, meg mit tudom én, de nagyon sok olyan része volt, amit a hallgató ilyenkor nem lát, és akkor ezeket a munkákat, ezek adtak annyi munkát, hogy én ezekkel foglalkoztam nagyon sokat, úgyhogy így az idegességet ez így belőlem így elnyomta, és én személy szerint már nem voltam ideges, amikor felmentem a színpadra, mert már eleget idegeskedtem előtte. Szóval ez ennyi. De ez egy nagyon jó volt az arénás élmény is, és a parkos élmény is, ott meg már viszont inkább a színpadképre próbáltunk rámenni. Mi az arénában ugye a színpadképben nem tudtunk annyit villantani sajnos. Viszont a Budapest Parkban viszont ugye megkaptuk a színpadot és a LED falakat is, és akkor valami olyasmi vagy színpadi látványt próbáltunk meg oda varázsolni, ami az Imágó Mundinak egy ilyen szép hátteret tud biztosítani. Én is annyit tudok ezt hozzászólni, hogy ha valakinek egy ilyen nagyon nagy fellépése van, vagy igazából bármilyen nagy dolog, amire fel kell készülnie, a legrosszabb dolog, amit tehet, hogy csendbe otthon ül, el kell foglalni magadat bármivel igazából, lehetőleg olyan dologgal, ami a performancehoz kötődik, és szerintem így abban a 2 hétben már szerintem 2 hét ilyen intenzív próbálási időszakunk volt, amikor minden nap nem voltunk a teremben. Így ott már annyit idegeskedsz, meg annyiszor elpróbáltátok már, hogy amikor felmész a színpadra, akkor így elfogadod a sorsodat, tehát ott már nem igazán remeg az ember keze szerintem. Ha meg igen, akkor meg 2-3 szám után úgyis elmúlik. És ezt így amúgy hogy dolgoztátok fel, mert azért az durva, hogy 12 000 ember előtt kell így színpadra állnatok, vagy előadnatok így magatokat, vagy nem hasonló. fogod fel, tehát hogy amikor valaki azt mondja neked, hogy 12 000 ember, azt nem tudod elképzelni. Tehát a 100 embert még csak, de hogy így ilyen pár száz ember fölött is már így jobb, ha nem gondolsz bele, amúgy csak élvezed, szerintem. Most
talán ki lehet jelenteni, hogy egy nagyon sűrű koncertszezon előtt álltok az idei évben, nyáron. Melyik koncertet várjátok a legjobban? Igen. Hát az összes koncertet nagyon szeretjük, meg az összes koncert nagyon jó, de amire most így úgymond külön is készülünk, mert igazából lesz egy akusztikus szettünk azon a fesztiválon, meg lesz egy rendes is este, az a Fishing on Orfű. Azt várjuk, meg az egy olyan fesztivál, ahol még sose voltam még látogatóként sem, de így el akartam menni. Szóval, ja, én azt nagyon várom. Fishing az egy legendás hely, igen. Lezárásnak még olyan kérdésem menne felétek, hogy szerintetek volt-e olyan mérföldkő a karrieretekben, ami által ugye mostani ismertségetekig eljutottatok? Vagy volt-e egy ilyen kifejezett pont, ami így eljutatott titeket idáig? Elszállni. Így overall. Az időpontra nem emlékszem, mert nyilván így lehet az, amikor az Alex így riposztolta a zenét, de így amikor így az a dal megszületett, meg így abba így mindenki így beletette a részét. Az volt az első olyan közös munka, amire szerintem így mindenki azt tudta mondani, hogy ez tényleg egy olyan, nem tudom, közös munka volt. Nekem az Elszállnék az így megalapozta szerintem azt a stílust is, vagy irányt, amiben így elkezdtünk haladni, meg így overall mindent. Ja. És egy kezdőzenekarnak mit tanácsolnátok? Mik ezek a legfontosabb dolgok, tulajdonságok, amiket így meg kell tartaniuk ahhoz, hogy akár befuthassanak, vagy olyan szintre juthassanak, mint most ti? Hát ugye a legtöbb munka egyébként, főleg a dalszerzőnek az önmagával van, és nagyon-nagyon nehéz megtalálni azt, ami tényleg te vagy. Úgyhogy csak azt tudom tanácsolni, hogy igyekezzen, és írjon nagyon sok zenét, és egyszer majd csak rájön, hogy mi az, ami tényleg ő. Delfoi Józsda a kapuja fölött is áll egy nagy mondás, ismerd meg te magad. Amúgy igen, én is ezt tudom javasolni, de így kicsit ilyen konkrétabb dolog, amit tudok tanácsolni, az az, hogy zenéljetek sokat, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sokat, még többet. Ne hagyjátok abba, és hogyha eljuttok egy olyan szintre, amikor nem is tudom, pénzt kéne belefektetni a projektbe, akkor tegyétek meg. Főleg, hogyha fiatalok vagytok. Igazából veszíteni valótok nincsen. Hogyha esetleg nem akarjátok ezt csinálni, akkor GS Fanatikon el tudjátok adni a cuccot. De megéri ebbe befektetni, higgyétek el, és ja, ez egy szép dolog, szóval csináljátok. Hallgassatok a fiúk tanácsaira mindenképpen. Köszi szépen, srácok, hogy itt voltatok. Köszönöm, hogy megnéztétek a részt. Ha tetszettek, hogy nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, kövessétek be a srácokat is. Egy nyári koncerten remélhetőleg találkozhatunk, és köszi, hogy itt voltatok, a következő videóban találkozunk. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!